warrior cost everything. Biztosan sok filmrajongó találkozott a 2015-ben érkező filmek listáján a Mad Max 4 Fury Road címmel. Nos, mivel az új rész előzmény trilógiája nem majd darab, lehetséges, hogy a fiatal mozikedvelők közül sokan azt sem tudják, mifán teremnek a Mad Max filmek. Ezokból úgy gondoltam, hogy felhatalmazom magamat a feladatra, és csinálok a Mad Max trilógiáról egy felvilágosító videót. A George Miller rendezése által készült posztapokaliptikus Mad Max filmek saját műfajának királyai, a legsikeresebb ausztrál filmek egyikei, és Mel Gibson karrierjének beindítói. A trilógia első darabja 1979-ben került vetítésre a külföldi moziban, és miután hazájában, Ausztráliában gigantikus sikert aratott, egyediségével sorra meghódította az amerikai mozikat is. A Mad Max első részének alaptörténete szerint Max Rokitansky egy távoli olajháború miatt lepusztulásnak indult jövőben él, feleségével és gyermekével. Ebben az alternatív jövőben az országutakat őrült, elmebeteg autós és motoros banditák uralják, akik ellen csak az olyan extrém keménységű rendőrök feltik fel a harcot, mint Max Rokitansky. Max nem is bánik kesztyűskézzel a barbár törvényszegőkkel, és sztorink elején autójával halálba hajszolja egy motoros banda egyik tagját. Ez a kiinduló pontja a film cselekményének, ugyanis miután erről a motorosok tudomást szereznek, felkeresik Maxet és családját, hogy megtalálják társuk szörnyű halálát. A Mad Max első része után a Mad Max az országúti harcos című film következett. Ez 1981-ben került kiadásra, és a legsikeresebb Mad Max filmé vált. A története szerint Max legutóbbi kalandja óta a világ még apokaliptikusabb irányba fordult, és az anarchia már teljesen eluralkodott a földön. Az első rész cselekményeit követően a megtört Max a kutya névre hallgató kutyájával rújja az országutakat, élelmet, vizet, üzemanyagot és bajt keresve. Max szerencsére meg is találja az általa keresett dolgokat, ráadásul mindent egy helyen. A sivatag közepén ugyanis egy olajkút található, amit egy civilizáltabbnak mondható népcsoport vett igénybe. Az olajkút felhasználói egy kisebb erődöt építettek a folyékony aranyparadicsomok köré, ami kitart addig, ameddig terveik szerint felraktároznak az olajból. Elképzeléseik szerint egy kevésbé sivár, problémamentes helyre költöznek, azonban egy seregnyi elkontyosult ember állja útukat. Ezért az országút legendás harcosa, Mad Max segítségére szorulnak. A második rész után az Igazság csarnokán Innen és túl alcímmel jelent meg George Miller harmadik Mad Max filmje 1984-ben. Igaz, ez a legsikertelenebb Mad Max filmet tudható be, de így is fontos és élvezhető darabját alkotja a Mad Max trilógiának. Története egy városban kezdődik, ahol megbízák Maxet, hogy likvidálja a város alvilágának vezetőjét. Max végre is hajtaná küldetését, hogy megbízói átvedik és száműzik őt a végtelen sivatagba. Itt talál rá egy kőkorszaki technikával és értelmiséggel rendelkező népcsoport. Max arra kényszerül, hogy összetartson velük, és együtt térjenek vissza a cserevárosba, hogy elintézzék rendezetlen ügyüket a városvezetőkkel szemben. Véleményem szerint mind a három rész fergeteges, és nem véletlenül emlegetjük a Mad Max trilógiát a klasszikusok között napjainkban. De vajon a Mad Max a haragútja is a klasszikusok közé kerül? What's your name?